Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál, milyen az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, mi van most velük. Szóval most erre kérnénk szépen, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál, milyen az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni a lelkitársak kapcsolatáról, hol tartanak, mit csinálnak. És tudjátok, hogy az én értelmezésemben a lelkitárs az bárki lehet, bármilyen nemű, úgyhogy kérlek úgy helyettesíts be magadat, ahogyan az a te helyzetedre érvényes, és felcserélhetők az energiák is, mert bármi lehetséges, tehát bárki lehet lelkitárs, akinek az a feladata, hogy számodra segítséget nyújtson ebben az életben, az életfeladatod megvalósítása során. És úgy tűnik, hogy az ő kapcsolatukban egy érzelmi megújulás van éppen folyamatban, ami párosul a gondolatok megújításával is, ugyanakkor olyan, minthogyha néhány esetben a bizonytalanságok kezdenének elülni ebben a kapcsolatban, vagy pedig a titkok kezdenének nyilvánosságra a fényre derülni, és vagy a gondolatok hatására kezdenek értelmet nyerni az eddig értelmetlennek vélt dolgok. De és akkor megkérdezzük most itt a tolvajt, hogy mit jelent, mert ez itt nagyon sok minden is jelenthet, és ezért bővebb információt kérek, hogy a most elmondottak közül melyik az, ami a legtöbb esetben igaz. És a bíróra is kérek, és a bíróra is kérek. Hát néhány esetben azt látom, hogy a vágyakat nem csak a testi vágyak nyilvánulnak meg, hanem más mély lelki vágyakozás is van ebben a kapcsolatban, ami nem biztos, hogy összhangban van a felek akaratával, és ez okozott vagy okoz problémát. Más esetekben pedig a bizonytalanságot azt egy olyan személy iránti elköteleződés jelentheti, aki mondjuk a sors által van útba, akadályként ideállítva, ennek a lelki társi kapcsolódásnak az útjába állítva, és lehetséges, hogy a bizonytalanságot, illetve a titkolózást ezek okozzák, de az is meg lehet, hogy ez múlófélben van. De mindenképpen a gondolatuknak a középpontjában lehetséges, és akkor a szerelemre kérnék, hogy ez mit jelent itt. A kettejük kapcsolata nagyon sok érzelmet rejt magában, még akkor is, ha például ők nincsenek együtt, de ez a kettejük kapcsolódása az nem csak pusztán fizikai testi vágy kielégítésére szolgáló kapcsolódás, hanem mély érzelmi kötelék is, ami viszont a felszínen, a hétköznapokban, az egymással eltöltött időtöltésben is kellemes, bár jelenleg
úgy tűnik, hogy nem a legvidámabb napokat élik meg ezek a személyek. Ez nem az életük legvidámabb napjaiban vannak. Jó, akkor megnézzük azt, hogy hogyan gondolnak ők egymásra, mit gondol egyik a másikról, mert a kapcsolatról látjuk, hogy ez egy nagyon érzelmi megújuláson és gondolati megújuláson mennek át éppen, de egymásra akkor hogyan gondolnak, tehát hogy hoz-e az életükben valami új gondolati mintát a kapcsolatuk változása. Kettőt kérnék szépen, hogy a nő hogyan gondol a férfire. És hogyan gondol a férfi a nőre. Hát a nő a férfire úgy gondol, hogy lehetséges, hogy nem túl gyakran beszélnek, vagy amiről beszélnek, az nem egy örömtelinek éli meg a női fél, mert hogy úgy gondolja, hogy elszomorítja őt állandóan ez a férfi, és lehetséges, hogy azért, mert mondjuk nem akar elköteleződni, lehetséges azért, mert olyan ígéreteket tett, amit nem tart be. Na de most akkor rákérdezünk, hogy miért szomorú ez a nő, mit tudhatunk meg itt a szomorúságról, mi ennek a szomorúságnak az oka. És mi a levélre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg? Hát a szomorúság oka az, hogy a nő kitartó abban, hogy ez a kettejük kapcsolata, ez egy mély lelki kapcsolódás. Ugyanakkor lehetséges, hogy a férfi részéről ezt így nem kapja meg viszonzásképpen, és ami miatt még itt ez a levél itt van, az pedig, ugye, amit az előbb mondtam, hogy lehetséges az, hogy azért is szomorú, mert hogy szóba került a találkozás, szóba került az ő kapcsolatuk, esetleges elmélyítése is, de itt a pont a végén a mondatnak, hogy szóba került és pont. Tehát, hogy nem történt meg itt konkrét cselekvés, csak beszéltek róla, és nem történt, vagy nem úgy történt meg a találkozás, ahogy azt mondjuk ők megbeszélték, és ennek a női fél hát nem örül. Magyarán a férfi hát becsapta. De itt most én ebből nem vonnék le nagy következtetést, hogy miért csapta be, mert majd még esetleg hát, ha kiderül, hogy mi volt ennek az oka, miért őt becsapta, ugyanis a férfinál megjelent a hamissága és a gondolatlapja, és lehet, hogy ő pontosan ugyanerre a becsapós eseményre gondol a nővel kapcsolatosan. Lehet, hogy ő is erre gondol, hogy ő nem úgy járt el, ahogy az a másik adja, hogy jó lett volna, és hogy ezzel fájdalmat okozott a másiknak. Ha ezt jelenti, akkor ez nagyon nagy azonos hullámhosszút jelent az ő életükben, de akkor kérnék szépen a hamisságra. Mit jelent itt a hamisság? Mit jelent a hamisság?
És a gondolatra is kérnék szépen. Ennek a férfinak úgy látszik, hogy nagy ajándék ez a nő, legalábbis ő így gondol rá, hogy az égiek ajándékaként tartja őt számon az életében, és ugye az előbb azt mondtam, hogy nem biztos, hogy ő szándékosan, illetve rossz akaratból verte át a nőt, aki emiatt haragszik, és itt most ennek a gondolatnak a megerősítését is látom ebben a kiegészítő információkban, hogy olyan dolog következett be, amit ő nem látott előre, amiért ő nagyon bosszus volt, és ezért mondjuk nem tudta teljesíteni az ígéretét, vagy amit mondott, illetve lehetséges az is, hogy meggondolta magát, ez a kevésbé pozitív verzió, és meggondolta azt, hogy hát nem biztos, hogy az jó, hogyha ők találkoznak, mert és most az jön itt, mert az is felmerült benne, hogyha ők most találkoznak, vagy ez úgy összejön közöttük, akkor neki döntéshelyzetbe kényszerül, hogy az anyagi életét, vagy a jelenlegi világát válassza, vagy pedig egy magányos életet válasszon. És ez abban az esetben lehetséges, hogyha ő neki mondjuk egy olyan életkörülménye van, amit fel kellene adni, hogyha ezzel a nővel találkozna, vagy fel kellene adni, hogyha ő vele kapcsolatba lépne, és mondjuk a nagy érzelmek hevében, amikor megígérte mondjuk ezt a találkozást, vagy beszéltek erről a találkozásról, akkor persze, hogy megígérte, hogy találkoznak, és aztán utána elkezdte átgondolni a valós élethelyzetét, és ezzel a dilemma elé került, és ő úgy gondolja, hogy ő nem áll erre készen, hogy a jelenlegi körülményeit feladja, és ahelyett a másiknak a másik verziót válassza, amikor ő úgy gondolja a jelenlegi szemszögéből, hogy az viszont egy nagyon magányos állapothoz vezetne. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt, mert most látjuk, hogy itt most szomorúság van, és tulajdonképpen mind a kettő ugyanaz miatt szomorú, amiatt alapvetően, hogy nem találkoznak, illetve hogy a találkozásnak a megbeszélésének a körülményei hát nem teljesen őszinte és tiszta volt, de akkor kettőt kérnék szépen arra, hogy mit érez ez a nő a férfi iránt, mit érez a nő a férfi iránt, mit érez? Mit érez a férfi a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? Hát a nő részéről kijött, hogy egy nagyon váratlan új élményt adott neki ez a férfi, illetve egy váratlan új gazdagságot mutatott meg, és itt nem anyagi gazdagságra értem feltétlenül, hanem sokkal inkább egy lelki gazdagságot mutatott meg, és akkor kérnék szépen erre még kiegészítést a váratlan örömre. És a gyermekre is. Egyes esetekben lehet arról szó, hogy ezzel a lelkitársal
munkahelyen találkozott ez a nő, és ott mutatott számára, vagy ott nem a munkahelyával kapcsolatosan, tehát hogy a lényeg az, hogy a munkahelyén találkozott, vagy munkával kapcsolatosan találkoztak, és olyan dologra mutatott rá ez a lelkitárs az ő életében, amivel eddig nem volt egészséges a viszonya, például a nőnek az önértékelésével, az önbecsülésével kapcsolatosan, az nem volt egészséges, és azzal, hogy ahogyan ez a férfi őt látta, az ő neki egy reményt adott. Egy olyan reményt, amire nagyon sokszor gondol, mert hogy a férfiban ő olyan vágyakat kelthetett, vagy a férfi is ebben a nőben olyan vágyakat kelthetett, ami felrázta a magányából, és a korábbi bizonytalanságát azt egy kicsit pozitív irányba terelte, és a nagy magányosság érzését azt kicsit elmulasztotta, vagy hát gyógyította azt a sebet. És ezt mutatják a lapok, hogy akinél a munkahelyi ismerettség az opció, ott ez történhetett. Amennyiben nem erről van szó, tehát nem munkahelyi ismerettségről van szó, akkor viszont lehetséges az, hogy egy nagy távolság, egy nagyon, már úgy ért a távolság, hogy lehet, hogy közöttük van egy olyan távolság, ami nem jó, amit úgy él meg a női fél, hogy nem túl jó érzés, sőt, időnként már szinte belebetegszik, de mégis történt valami, aminek hatására ez az ő érzésvilága, lelkivilága megújult, és új reménnyel táplálja ezt a női felet. Lehetséges az, hogy korábbi, és akkor itt ugyanaz lehet, hogy egy korábbi bizonytalanságát tudta feloldani az esemény, ami ezt a változást a női félben kiváltotta, például egy távol lévő kapcsolatban. Tehát lehetett például egy olyan beszélgetés, vagy egy olyan valami, amit meglátott, meghallott, ami új reményt ébresztett benne, és így a kapcsolatnak egy új impulzust adott. Ugyanakkor a férfi részéről, hogy mit érez a férfi a nő iránt, nekem a levél az egy inkább ilyen ígéretnek, elköteleződésnek szokott, vagy azt jelenti ilyen helyzetben, és olyan, mintha ő az utóbbi időben legalábbis nagyon is úgy élné meg ezt a kapcsolatot, mint hogyha ő megígért volna ennek a párjának, vagy ennek a nőnek valamit. És itt az előbb láttuk ugye, hogy ott egy találkozásról volt szó, és lehet, hogy ez a meghiúsult találkozás, vagy nem olyan módon megvalósult találkozás indított el ebben a férfiben érzéseket, és akkor erre kérnek szépen az utazásra. Az utazásra kérek. És a levélre is kérlek szépen. Hát mindenképpen nagyon pozitív változásokat indított el ebben a férfiban, mert hogy azt mutatják a lapok, hogy mind lelkileg, mind pedig érték szempontjából ő benne ez egy nagyon emelkedett, tehát ilyen emelkedő, növekvő, gazdagodó változást indított el,
és lehetséges, hogy ez az ígéret, amit a férfi most már így magában érez, hogy annak idején ő ígéretet tett, amit ő nem biztos, hogy akkor annak szánt, de most már kezdi úgy érezni, hogy lehetséges, hogy az valójában mégiscsak az volt. És ez köszönhető annak is, hogy itt úgy látszik, hogy itt a mélyben, tehát az ő lelkének a mélyén valami nagy változások mennek végbe, mint ahogy az előbb is láttuk. Ami nem kizárt jelenleg, hogy ilyenek történnek, hiszen nagy energiaváltozások időszakát éljük meg, és pontosan ilyenekre vonatkozik, hogy így magunkban nézzünk, és magunkban meg változtassunk hozzáállást, világnézeteket, és ezt mindenkinek a személyes dolgából tudjuk megnézni, vagy lekérdezni. Erre lehetőség van. Jó, tehát hogyha ilyet szeretnétek, akkor keressetek, de most akkor azt kérdezzük meg, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk, ha már látjuk, hogy itt milyen gondolatok és érzések vannak egymás iránt. Tehát hogyan alakul ennek a párnak a következő 1-2 hétben a kapcsolata, mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Azt szeretnénk megkérdezni, hogy hogyan alakul ez az ő kapcsolatuk. Mit tudhatunk meg? Talán kevesebb lesz benne a szomorúság, lehetőség adódik sok esetben arra, hogy megújítsák ezt a kapcsolatot. Minden esetre itt megint az jött ki, amit az előbb is láttunk, hogy itt nagy mély, tehát a mélységben, a lélek mélységében, a lélek, a mély, bocsánat, sok mindent akarok egyszerre mondani. Tehát a gondolatok mélységében nagy fordulatok várhatók, nagyon új irány elindulása várható, és ez eredményezheti azt, hogy talán kevesebb lesz a szomorúság, talán a nő részéről is. És megkérdezzük, hogy erről mit tudhatunk meg, mit jelent itt a kevés pénz, mi lesz itt, miért lesz kevesebb a szomorúság, mi fog itt változni, mit tudhatunk meg itt a kevés pénzről. Mi az, ami itt változni fog. És a szomorúságra is kérek. Lehetséges, hogy azok a félelmek, amelyek egymás iránti elköteleződéssel voltak kapcsolatban, illetve azok az akadályok, és amelyek eddig a kapcsolat létrejöttében voltak, azok kevésbé lesznek erőteljesek, kevésbé lesznek nyilvánvalóak, ami eredményezheti tulajdonképpen azt is, hogy ők többet tudnak egymáshoz kapcsolódni, de megkérdezzük akkor ezt, hogy mit jelent itt a gondolat, vagy mit gondol a férfi. Tehát a nő részéről mindenképpen azt gondolom, hogy ő benne oldódik a feszültség, és a lelkészre is kérek. Mint mondtam, ugye lehetséges, hogy kommunikáció lesz arról, hogy mennyire hiányolja mondjuk a férfi a női párját, vagy a lelkitársát, hogy milyen erős benne a vágyakozás utána, de lehetséges egyes esetekben az is, hogy lesznek itt találkozások is, de ezek a találkozások nem biztos, hogy
olyan eredménnyel zárulnak, ahogy most pillanatnyilag arra ők számítanak, mert hát kicsit negatívabb módon zárulhatnak. Tehát ha lesz találkozás, akkor az nem biztos, hogy a felhőtlen öröm és kacogás találkozása lesz. Az is lehetséges benne, de bizony akár lezárásokkal is járhat. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltál, meghallgattál, ennyit látok ebből a lelkitársi kapcsolódásból, és ha egyenileg szeretnél, akkor a leírásban megtalálsz. Ha megírnád a véleményedet, az, hogy mennyire érint téged, annak nagyon örülök. Köszönöm, ha lájkolsz, ha tetszett, és ha feliratkozol, azt is köszönöm, és egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!